Ebben a videóban azt fogom nektek megmutatni, hogy hogyan tudjuk az érzelmi evést azonosítani és kezelni anélkül, hogy visszacsúsznánk a diétamentalitásba, hogy fekete-fehér szabályokat alkalmaznánk az étkezésünkön, és úgy, hogy közben az ételekkel való kapcsolatunk nem romlik, hanem javul. Érdemes ahelyett, hogy ugye azon aggódunk nagyon gyakran, megint csak a diétakultúra hatására, nagyon gyakran azon aggódunk, hogy mit eszek, ebbe hány kalória van, ez elrontja a makroösszetételt, ez nem egészséges, ez szemétkaja, és a többi, és a többi. Ahelyett, hogy azt kérdeznénk magunktól, hogy egyrészt, hogy most miért eszek, másrészt meg azt, hogy most miért választom ezt az ételt. Na most az, hogy miért eszek, ugye ott el tudjuk különíteni azt, hogy most a biológiai szükségleteinket szeretnénk betölteni, vagy valami más oka van az evésnek. Egyébként nem csak az érzelmi evés lehet az oka, tehát lehet az, hogy most azért eszek, mert megkínáltak, lehet, hogy azért eszek most, mert összeült a társaság, és falatozni való, vagy csipegetni való van előttünk. Tehát ennek sok oka lehet, de most ugye jelen esetben miért eszek? Hát nem vagyok éhes, nem tukmálnak rám ételt, lehet, hogy valamiféle más szükséget szeretnék betölteni ugye az étkezéssel. És azáltal, hogy megkérdezzük magunktól, hogy most miért választottam ezt az ételt, amit választok, ugye ebben kicsit benne van az is, hogy valamilyen más szükségletemet szeretném betölteni. És szeretnék hozni nektek egy pár érzelmet, hogy meglássuk, nem minden esetben van így, de nagyon gyakori az, hogy az alapján, amit választunk, étel, tudjuk azonosítani, hogy milyen szükségünket próbáljuk betölteni. Hogy egy példát mondjak nektek. Nagyon gyakori megfigyelés az, hogyha mondjuk szomorúak vagyunk, vagy fájdalmat érzünk, akkor édes ízek fele hajazunk jobban, azok egy instant jó érzést adnak ugye számunkra, valami boldogsággal összekapcsolt ételt keresünk, ami amúgy lehet más mindenkinek. Az is lehet, hogy a tévében láttál valamit, aminek a reklámja annyira boldog, legyen ez egy Happy Meal menü, vagy egy Coca-Cola, vagy egy alkoholos üdítő, amit a medenceparton fogyasztanak. Tehát lehet ez bármiki, mivel asszociálja ezeket a boldogságot sugalló ételeket, de az is nagyon gyakori, hogy valószínűbb, hogy valami édes fele fogunk hajolni, mint sós rákcsa fele, hogyha valami nagyon mély fájdalmat érzünk, vagy szomorúak vagyunk. Egy másik ilyen példa, az például a haragnak az érzése, vagy amikor mérgesek vagyunk, akkor megint csak az a megfigyelés, hogy hajlamosabbak vagyunk ropogós dolgokat enni, rákcsálni, amiben ki tudjuk a dühünket kicsit élni, vagy mondjuk csípős ételt eszünk ilyenkor, azért, hogy ugye kicsit a dühnek a haragja, vagy a tüze kijöjjön rajtunk. Úgyhogy attól függően, hogy igen, hogyha valami ropogós rákcsáért nyúlsz, és nagyon jól esik neked most ezt ropogtatni, akkor lehet, hogy valamiféle frusztráció van benned, valamire mérges vagy, ugye. A másik ilyen példa az, amikor unatkozunk, amikor unalomból eszünk, nagyon céltalanok vagyunk. Lehet, hogy amúgy éppen lenne mit csinálni, de nem azt szeretnénk csinálni, biztos vagyok benne, hogy mindenki tapasztalt már unalomevést is, legyen ez egy projektbeadás közben, egy esszéírás közben, tanulás közben. Az a megfigyelés, hogy ilyenkor például hajlamosabbak vagyunk izgalmas ízeket keresni, különleges ételeket veszünk magunkhoz, vagy különleges éttermeket, vagy recepteket keresünk az interneten. A másik ilyen példa, amikor zaklatott vagy frusztrált vagy, de még ide kapcsolódik az is, amikor egyedül érzed magad, amikor egyedül vagy, és ezekben az állapotokban nagyon gyakran keresünk nosztalgikus ízeket. Biztos hallottad már ezt a kifejezést, hogy komfort étel, komfort kaja. Tehát megnyugvást keresünk, ugye a zaklatottságból, hogy csak valaki öleljen meg, csak nyugodjunk meg, csak mondja azt valaki, hogy minden rendben lesz. És az egyedülléthez is úgy kapcsolódnak ezek a komfortételek, hogy gyakran ezek az ételeket esetleg gyerekkorodban etted, amikor a családot ült az asztal körül, vagy barátokkal, olyan ételeket keresel, amiket te társasággal, boldogsággal, beszélgetéssel, nevetéssel asszociálsz. Akkor van még az az érzés is, amikor ilyen üres, amikor kimerültek vagyunk, amikor minden mindegy, vége van a napnak, akkor van, hogy tényleg csak ez a bármit, csak egyek valamit, hogy történjen valami, mert annyira ki vagyok égve, mert annyira nem is érzek semmit, vagy pont, hogy annyi sok mindent érzek, hogy nem is tudok velük mit kezdeni, úgyhogy csak együnk, csak tömjem magam. Úgyhogy ez is egy nagyon gyakori formája az érzelmi evésnek. És utoljára hagytam a fáradtságot, ami egy nagyon gyakori jelenség, én biztos vagyok benne, és nem csak a diétázók körében, mert nem kell ahhoz extrémen korlátozni az étkezést, és extrémen edzeni, hogy nagyon fáradt legyen valaki. Lehet ez bármilyen szenárió, lehet ez a munka miatt, lehet ez a családi élet miatt, lehet teljesen kiegyensúlyozott életed, de akkor is elő fognak fordulni olyan napok, esték, amikor kimerült vagy. És nagyon-nagyon gyakori, hogy a fáradtság hatására keresünk valami energialöketet igazából. Magas cukortartalmú étel, magas szénhidráttartalmú étel, kávé nagyon-nagyon gyakori, hogy egy löketet adjanak nekünk, hogy folytassuk tovább a napunkat. Remélem, hogy tudtok ezekkel azonosulni, vagy felismeritek magatokat, vagy a helyzeteket, amikor ezek történnek. És persze, most ahogy pont mondtam, a magas cukortartalmú étel az egyezhet az édes ízzel, amit
a szomorúság hatására keresünk, tehát azért ez mindenkinél egyéni, most ez nem kőbevésett szabály, hogyha én valami édeset eszek, akkor biztos, hogy szomorú vagyok, mert teljesen mind ezektől függetlenül ehetsz valami édes ételt, és nem is azért mondom ezeket igazából, mert akkor most ezt mindet felejtsd el és vágd ki, hanem úgy tudjuk igazán kezelni az érzelmi evést, hogy elsőnek ugye megállunk egy pillanatra, ugye, ahogy már mondtam az elején is, és megkérdezzük magunktól, hogy most miért eszek. Ha nem vagyok éhes, akkor most miért eszek? Mit érzek? Fontos azonosítani az érzelmeinket, és nagyon sok esetben, amikor az érzelmi világunk megismeréséről van szó, vagy hát az érzelmeink feldolgozásáról valójában, az érzelmeinkkel való megküzdésről, akkor tudunk megküzdeni az érzelmünkkel, hogyha tudjuk azonosítani. És akkor, hogyha tudjuk ezt azonosítani, meg tudjuk nevezni ezt az érzelmet, és el tudjuk fogadni ezt az érzelmet, ez már nagyon sokszor egyébként elég az érzelemnek, mert ugye mi mit csinálunk automatikusan, el akarjuk hessegetni. Jaj, gyorsan bekapcsolok egy zenét, jó, bekapcsolok egy sorozatot, bármit, csak kapcsoljam ki az agyamat, tereljék el a figyelmemet. Pedig nagyon sokszor csak ott abban a pillanatban azonosítani kell és elfogadni, hogy jó, most megint szorongok, nem tudok vele mit kezdeni, vagyis hogy tudok vele mit kezdeni, hogy nem biztos, hogy a helyzettel tudsz mit kezdeni, nem biztos, hogy kontroll alatt van a tényezőknek a befolyásolása, de legalább tudod azonosítani, hogy most ezért nincs étvágyam, ez például nagyon gyakori a szorongásnál, vagy megint mennél a hűtőbe, miután tegyük fel a családdal, megvacsoráztatok, és akkor letetted a gyerekeket aludni, és akkor mész a hűtőbe enni, és akkor így gondolkodsz, hogy most mi van, most miért mennék megint enni, és akkor eszedbe jut, hogy hát nagyon fáradt vagyok. Tehát az volt az első, hogy azonosítsuk ugye az érzelmeket, azonosítsuk az állapotot, amiben vagyunk. A második, ami majdhogy nem magától értetődő, de mégis úgy gondolom, hogy fontos itt elmondani, és ez a megoldása az érzelmi evésnek, igazán ez lesz, hogy az érzelmi problémákra próbáljunk meg érzelmi megoldást keresni. Ezt mi is tudjuk, hogy ideig óráig segít az étkezés igazából, ideig óráig fog segíteni nekünk annak az ételnek az elfogyasztása, legyen az a dühünknek a kiadása, a rákcsálás által, legyen az az édesség elfogyasztása, a szomorúság enyhítésére. Ez akkor ott jó érzést fog adni, ezzel nincsen semmi baj, mert nyilván van, hogy annyira intenzívek ezek az érzések, hogy egyszerűen nagyon nehéz megbirkózni vele, úgyhogy legyél együttérző magaddal, és aztán próbálj kitalálni más stratégiát igazából arra, hogyha ez következőnek előfordul, akkor hogy máshogy tudnád ezt csinálni, mi más tudtál volna tenni ahelyett, hogy most ehhez az ételhez nyúlsz, hogyan tudod az egyedül létedet megoldani, vagy ezt a problémát, vagy ezt az érzést, amit érzel igazából. Van valaki, akit fel tudok hívni, még akkor is, ha rég hívtam, csak megpróbálom felhívni azt az illetőt, vagy a fáradtsággal. Lehet, hogy ahelyett, hogy vacsora után megyek és keresek valamit még a hűtőbe, lehet, hogy most jobb lenne, hogyha nem ülnék le sorozatozni, hanem egy az egybe bedőlök az ágyba. Úgyhogy érzelmi problémára, érzelmi megoldást, vagy az érzelmet próbáljuk megoldani, mert tudjuk, hogy az étel az csak ideig óráig fog nekünk segíteni. Azt még fontos elmondani, hogy ez egy folyamat, ez nem fog egyik napról a másikra menni, lehet, hogy többször meg fog történni az érzelmi evés, mielőtt még fogod tudni azonosítani az érzelmeidet. Fontos, hogy önegyüttérző legyél magaddal, kedves, elfogadó, fogadd el az érzelmeidet, fogadd el azt, hogy ez most megint megtörtént. Próbálj meg nem korlátozó üzemmódba és fekete-fehér szabályokba bekapcsolni, mert valószínűleg te is tudod, hogy ez nem vezet jóra. És még azt fontos tudni nyilván, hogy ahogy haladunk előre az intuitív étkezés folyamaton, annak érdekében, hogy tudjuk azonosítani, hogy ez most érzelmi evés vagy fizikai éhséget betöltő evés, ugye szükség van arra, hogy ismerjük a testi jelzéseinket, milyen érzés ez, amikor fizikailag éhesek vagyunk, milyen érzés ez, amikor fizikailag meg vagyunk telve. Tehát, hogyha még az elején, a 0. lépésnél nem teljesen tudod eldönteni, hogy most akkor az érzelmi evés lesz, vagy amúgy éhes vagyok, akkor valószínűleg 0. lépésekként érdemes tanulni kicsit a testedről, figyelni, testtudatosságot fejleszteni, jó? Tehát ez nem biztos, hogy annyira könnyű lesz mindenkinek. Örülök, hogy velem tartottál ebben a videóban is, hogyha szeretnél még tanulni az intuitív étkezésről, vagy arról, hogy hogyan tudunk kikerülni a fekete-fehér gondolkodásmódból, amikor az étkezésről van szó, akkor kövessd be a csatornát, lájkold a videót, és találkozunk egy következő videóban. Sziasztok!